Everybody get up, it's time to slam now. We got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. Alright. Pelenkadobás, rágókahajítás és kúszómászó verseny. Nos kérem, ezek nem egy jól irányzott mese kellékei, hanem egy babáknak és szülőknek szervezett bajnokság, komoly versenyszámai. Petik Ágnes és csapata tavasszal a fejébe vette, hogy rendez egy családi sporteseményt, ahol már a legkisebbek is érmet nyerhetnek. A helyszín egy zuglói sportpálya volt, az augusztus végi időjárás pedig nagyon is kedvezett a szabadtéri programnak. Délelőtt már itt kúsztak, másztak a kicsik, motoroztak, futóbicikliztek, és az anyukákat is sikerült megmozgatni ezzel egy picit. Tényleg az volt a cél, hogy már a lehető legkisebbeket sportra neveljük, és mivel máshol, mint egy kúszóbajnoksággal, ezt el lehetett kezdeni. Hatalmas füves terület, rengeteg játék és még több gyerek. Az egésznapos programokra anyukák, apukák és persze nagyszülők is jöttek. Ezek a közösségi programok alapvetően azért is kellenek, hogy egyrészt a szülők egymással is tudjanak beszélni, meg megismerjék azokat a lehetőségeket, amikkel hát kicsit könnyebben és jobban tudnak családilag is élni. Nagyon szeret ismerkedni, mindenkivel barátkozik, felnőttekkel és gyerekekkel is. Nagyon barátkozós, hál' Istennek. A bajnokság inkább egy játékos program volt, mint véresen komoly verseny. Természetesen nem csak a gyerekek, hanem a szülők is megmozgathatták magukat. I'm sexy and I know it. Az anyukáknak a 6 gyermekes Gesztes Ági tartott zumbát, akit a Baba Világ trükkök, praktikák rovatából már jól ismerhetnek. Eközben pedig az apukák fejleszthették tökére a gyerekülés bekötő képességüket. Yes. Az a közel 160 család, amely kilátogatott a rendezvényre, versenyezhetett, beszélgethetett, és akár újat is tanulhatott. Többek között azt is, hogy apa milyen messzire tudja elhajítani a pelenkát. Nem adom fel.